Imádkozzunk! Szent házadba jöttem, Atyám, add áldásodat rejám. Imádságom, halld meg, kérlek, közöld velem szent igédet. Ámen. Békesség Istentől, nagyon szeretettel köszöntök mindenkit. Szeretettel köszöntöm a gyülekezetet, vendégeinket és tisztelettel köszöntöm Petyár Lóránd lelkipásztor testvéremet, Isten hozott Lóránd, és áldja meg az Ura a szolgálatodat, az üzenetet, áldja meg mindannyiunk szívét, életét és gondolatait, áldja meg az Úr az ő szent lelke és igéje által. A kezdő énekünk, az egyetemes énekeskönyvünk 433. éneke, ezzel kezdjük. A 433. ének az egyetemes énekeskönyvünk. Az első 4 verszakát fogjuk énekelni. A 433. dicséret első verszakát fönnállva, a többi pedig leülve fogjuk énekelni. Szólj, szólj hozzám, Uram, mert szolgád hallja szódat. Isten magasztalását és dicsőítését. A zöld énekeskönyvünket keressük meg. A padokon, ha nincs, akkor lehet kérni, pótoljuk, ahol hiányzik, oda tegyünk, vagy osztogassuk egymásnak. Van mindenkinek? Zöld énekeskönyvünk van? Van mindenkinek is? Hölgyeknek is? A zöld énekeskönyvünk 20. énekéhez nyissunk ki.
zöld énekeskönyvünk 20. énekét keressük ki. A zöld énekeskönyvünk 20. énekét fogjuk énekelni. Így kezdődik ez az ének. Eljött hozzám, mikor még bűnben éltem, felnyitotta a szemem. héten tanítottunk egy új éneket, de nem, ez nem az lesz. Bocsánat, elnézést, elnéztem. Jó, oké, visszavonom. Lesz az új ének is, de az nem most, hanem majd igényhirdetés után. A zöld énekeskönyvünk 30. énekét. Igen, a fúriások is, ti is fogtok, ugye? Fúriások el? Jó, vegyétek el a fúriátokat. Zöld énekeskönyvünk 30. éneke, és ezzel készülünk az igehirdetésre. A 30. ének Húsvér templom.
Drága Jó Úrunk, köszönjük, hogy együtt lehetünk, köszönjük, hogy készítettél arra bennünket, hogy eljöjjünk a Te házadba, hajlékodba. Segíts, hogy közösséget tudjunk alkotni egymással, de elsősorban veled is megértsük a mai üzenetedet, és ezt valóban tudjuk alkalmazni a hétköznapjainkban, így képviseljünk Téged és ragyoljunk Téged ebben a sötét világban. Amen. Amen. Kedves gyülekezet, arra kérem tisztelt, hogy akinek van Biblia, keresse meg a ma estére ilyen előreirányzott ige szakaszt, amit Pál apostolnak az Efézusok levelében találunk, a 4. rész 3. versében. Tehát a ma estére kérem, hogy ige szakaszt az Efézusi levélben találjuk, a 4. rész 3. versét olvasom. Igyekezzetek megtartani a lélek egységét a békesség kötelékével. Igyekezzetek megtartani a lélek egységét a békesség kötelékével. Amen. Itt a felolvasásról megkérdezik. Hogy egy kicsit világosabb legyen ez a szakasz, még két fordítás szerint felolvasnám. Az egyik az egyszerű fordítás, így adja vissza, amit felolvastunk a 92-es fordítás alapján. A Szentlélek a békesség kötelével vesz körül, és így köt össze benneteket. Minden igyekezettel arra törekedjetek, hogy ezt az egységet őrizzitek meg. Csia Lajos testvérünk pedig így fogalmaz a fordításában, és abban serénykedjetek, hogy békességben egybekötve a lélek egységét megőrizzétek. Serénykedjetek, hogy a lélek egységét megőrizzétek. Köszönnék úgy is, hogy békesség Istentől. Mindjárt ismerjük és alkalmazzuk ezt a köszönést, és nagyon szép köszönés. Meg tudják mondani a baptista testvérek, hogy én legtöbbször így köszönök, még a baptista testvéreknek is, hogy békesség Istentől, ezt alkalmazom, majd személyesen elmondom, hogy miért. Nagyon szép ez a köszönés, de ha egy kicsit úgy megállunk, akkor be kell valljuk, hogy azért a világban teljesen más az, amivel találkozunk. Ugyanis mi van a világban? Gyűlölet, megvetés, kárörvendés, keserűség, harag, meg nem bocsátás, vád, családtagok, akik nem beszélnek egymással, és lehet egyik másik jelzőhöz vagy jellemzőhöz, amit mondtam, már tudnám is azonosítani valakit vagy valakiket. Minden van, csak éppen nem békesség. Vajon az előttük levő generációban is miért van annyi kimondatlan sebb és rejtett ellenségeskedés, vagy talán éppen a mi generációnkban? Lehet éppen azért, mert semmibe vették a hiteles kapcsolatok legalapvetőbb feltételét, az őszinteséget és egymás elszenvedését, illetve eltűrését. Erről tegnap többet hallottunk Laci testvérünk ajkai által. De mielőtt ezt az emberi bölcsességet boncolgatnánk, amit előirányoztak nekünk a testvérek erre az estére nézve, kicsit lapozzunk bele a Bibliának egy másik szakaszába, a Jelenések könyvébe, ahol nagyon érdekes momentumot szeretnék a hallgatóság elé hozni. Itt a Jelenések 4:1-ben azzal indít János apostol, hogy üdvözli a gyülekezeteket. És azt mondja, hogy kegyelem néktek és békesség attól, aki van, aki volt és aki eljövendő. Kegyelem néktek és békesség attól, aki van, aki volt és aki eljövendő. Vagyis kegyelmet kíván, amely Jézus Krisztus által lett, ugyanis emlékszünk az Efézus 2:8-ra, azt mondja az ige, hogy hiszen kegyelemtől van üdvösségetek, a hit által, és ez nem tőletek van, Isten ajándéka ez, hogy senki se dicsekedjék. Aztán pedig a békességre tér rá, ez a hit által való megigazulásból fakad, itt meg a római levélhez kapaszkodunk egy kicsit, ahol azt mondja az ige, mivel tehát megigazultunk hit által, békességünk van az Istennel, a mi Úrunk Jézus Krisztus által. Tehát kegyelem és békesség, ezt kívánja a gyülekezeteknek János apostol. És nagyon érdekes, attól kívánja, aki van, aki volt és aki jön. Isten nem csak a múltnak, a jelennek, hanem a jövőnek is az Ura, és a jövendőnek is az Ura. És ettől az egyedüli Istentől kíván kegyelmet és békességet János apostol az akkori gyülekezeteknek, és nyilván ma nekünk is. És nagyon sokszor az arcátlan ember, vagy akár én is, meg ti is testvérek, efelett akarunk legyinteni. Hogy nekünk ez nem kell. Ez a kegyelem, ez a békesség nekünk nem kell. Pedig a békesség a világ mindenség urával egy óriási dolog, ha belegondolunk, hogy a egyetlen Isten, szuperintelligens, mindenek felül levő teremtő Isten, aki volt, aki van, aki lesz, aki jönni fog, vele békességben lenni egy óriási dolog. Viszont vele békétlenségben lenni egy rémálom, egy szomorú dolog, és nem kívánatos senki számára. Aztán a Jelenések így folytatódik a következő
következő versekben, visszatérek az alapszakaszhoz, csak ez fontos így megértenünk. Tehát, hogy János apostol az Istentől kíván nekünk kegyelmet és békességet. És aztán az 5.-6. versben mint egy kicsit megáll ebből a köszöntésből, és mint a letenni a tollát, és a következőket mondja, hogy aki szeret minket, vér által megszabadított, aki országán népévé tett minket, aki eljön a felhőkön, övé a dicsőség. Tehát értjük, kívánja az Istentől a békességet és a kegyelmet, és azt mondja, de tudjátok ki az Isten? Aki volt, aki lesz, aki van, és aki szeretett minket, aki által megszabadultunk, aki népévé tett minket, aki eljön a felhőkön, övé a dicsőség. Erre mondja Luther Márton testvérünk, hogy Uram Jézus, te olyanná lettél, amilyen nem voltál, hogy én olyanná legyek, amilyen nem voltam. Olyanná lettél, amilyen nem voltál, hogy én olyanná legyek, amilyen nem voltam. Aki szeret minket, nem csak szeretett, hanem most is szeret bennünket, és tudjuk, hogy esedezik az Atyánál értünk. Szeretete nem csak abban mutatkozik meg, hogy mit tett értünk, amikor meghalt a Golgotai kereszten, aztán pedig feltámad harmadnapon, hanem abban is, hogy mivé tesz bennünket. Ugyanis úgy folytatja a Jelenések 5.10, hogy tett minket királysággá, papokká Isten előtt. Drága testvérek, akik jelen vagyunk, akár állunk, vagy akár ülünk ebben a hallékban, Isten erre készít bennünket. Királyokká és papokká akar tenni, hát hogy ne akarná munkálni közöttünk, hogy egyre erősebb legyen a békesség, erre akar bennünket hangolni. És hadd mondjam el itt az igehirdetés elején, hogy nincs az a mélység, nincs az az elveszett helyzet, ahonnan Isten ne tudna kiemelni bennünket, mert ő a múltnak, a jelennek és a jövőnek is az Ura, aki meghalt értünk, aki szeretett bennünket, aki a dicsőség, ahogyan mondja János. Hogyha ki akarsz jönni abból a mélységből, amiben vagy, én nem ismerek titeket, mindenki csak saját magát, lehet ismeritek egymást is, akkor csak ennyit kell tenni, hogy Úr Jézus, kérlek, könyörülj rajtam, ments meg engem abból a mélységből, amiben vagyok. Lehet, hogy gyűlölködés, lehet valamilyen bűnnek a rabja vagy, lehet, hogy nem tudsz valakinek megbocsátani. Ebből kiállsz hozzá, és kérd, hogy Uram, irgalmaz neked. Ugyanis, tudjuk azt, ő mondta nekünk, aki kér, az mind kap. A szörgetőnek megnyitatik. Drága testvérek, még van erőnk, akár csak a gondolatunkban, de az ajkankkal is addig kérjünk és kapaszkodjunk a mi Istenünkbe, aki meghalt és feltámadt értünk. Állítólag a következő kis történet valahol megtörtént, nyilván mesébe élő, de tanulságos, hadd olvassam fel. Egy ásmű helyben konferenciát tartottak a szerszámon. Ott volt mindenki. A kalapács, a fúró, a csavarhúzó, a csavar, a smírli, a gyalú, a vonalzó, stb. Komoly problémák léptek fel a műhelyben. Panasz volt sokakra. Ezért úgy döntöttek, megbeszélik a dolgokat, tehát mindenki szót kap, hogy elmondhassa a panaszát. A vádlottak padján először kalapás testvér ült. Elsőnek felállt Csaval testvér, és azt mondta, nem bírom tovább, javaslom, hogy bocsássuk el kalapás testvér, mert olyan hangos, hogy ebben a műhelyben nem lehet hallani más, csak őt. Túl hangos, és olyan keményeket tud ütni néha, hogy beleszédül a fejem. Küldjük el! Erre felállt kalapás testvér, és azt mondta, ha én megyek, és ha már szó van erről, akkor Smirgli testvérnek is menni kell, mert annyira durva és dörzsölt fickó. Gyalú testvérrel együtt olyan felszínesek, amint hozzájuk ér valaki, hogy nem szeretem. Neki is menni kell, nem lehetünk közösségben vele. Erre felállt Smirgli testvér, és azt mondta, ha én megyek, akkor vonalzó testvér is menni fog, mert rá is sok panasz van, hiszen úgy viselkedik, mintha ő tökéletes lenne. Mindenkit méricskén, mindenkit lemér, mintha ő lenne a mérőzsinór, mindenkinek a szabványa. Ez képmutatás, ezt én nem bírom, neki is menni kell. Amint vonalzó testvér felállt, hogy ő is szóljon, belépett az ácsmester. Mindenki elhallgatott. A mester pedig elkezdett jókedvűen dolgozni. Egy szószéket készített. Kezébe vett kalapás testvért, majd csavar testvért, valamelyel később pedig a smírlit, gyanút, vonalzót és az összes szerszámot. Minden egyes szerszámot felhasznált. Még nem volt jelen a mester, baj volt. De amikor ő megjelent, minden rendbe jött. A jelenléte minden megváltoztatott. Ilyenek vagyunk mi is nagyon sokszor. Lehet én vagyok a kalapás, lehet te érzed magad csavarnak, smírlinek, vagy éppen én vagyok a vonalzó, vagy a smírli. És így dörzslik egymást, így irritáljuk egymást. De hát, ha itt most valaki bátran lenne közöttünk, akkor lehet azt mondani, hogy jó, én értem ezt a lójalit, meg akarsz itt velünk osztani, de nem lehetek mindenkivel békességben. Pláne úgy, hogy a társadalomban, vagy éppen a gyülekezetben, a testvéri közösségben vannak ilyen, meg olyan emberek is. Nem lennünk egyformák. Milyen emberek vannak?
sorokoztassak 4 embertípust, akikre hív az Efézusi levél, hogy békességben éljünk. Nézzük meg, kikkel kell nekünk békességben élni. Az egyik. Vannak olyan emberek, anélkül megnevezném, és kérlek, kövess a gondolataimat, és nyugodtan képzeld el ezeket az embereket, akik közel állnak hozzánk. Hasonlóan gondolkodnak, egy korosztály talán, ugyanaz a stílusuk. Őket nagyon könnyű szeretni, ugye? Ugyanúgy gondolkodnak, velük nagyon könnyű közösségben lenni, meg melléjük ülni. Aztán egy másik társaság azok, akik kicsit másabbak, mint mi, mint én. Esetleg másképp gondolnak valamit, vagy élnek meg. Kicsit már nehézkesebb velük azonosulni, vagy őket szeretni. Aztán jön a harmadik kategória, még nehezebb, akik egyszerűen irritálnak, mert túl hangosan énekelnek, vagy halkan, nem olyan balföld használnak, amit én szeretnék, vagy nem is használnak, nincsen stílusuk, moderálatlanok, hadarnak, túl fiatalok, öregek, stb. Kiskorúak. Egyszerűen antipatikusak. Vannak ilyen személyek is az életünkben. Lehet, hogy csak a társadalomban, de megtörténhet, hogy még a közösségben is. Vagy a negyedik, ez remélem, hogy közösségen belül nincs, de előfordult a társadalomban, ez pedig az ellenségek, akik gyűlöletek közelednek felénk, és egyszerűen megvetően néznek ránk, és egyszerűen nem bírnak bennünket. Az még rosszabb, ha mi vagyunk ilyen lelkülettel. Na, ilyenek vagyunk mi. Ízig, vérig bukott emberek. Ebben a 4 kategóriában most besoroltuk azokat, akik számunkra mások, de mi is lehetünk ebben a 4 kategóriában mások számára. Ízig, vérig bukottak vagyunk, csak idő kérdése, hogy mikor szakad meg a békeidő közöttünk. Mivel bukottak vagyunk, nem az a kérdés, hogy egymás csúkszemére fogunk-e taposni, vagy egymást megsértjük el, előbb-utóbb úgyis valamilyen úton, módon meg fogjuk egymást érteni, akármilyen közel is vagyunk egymáshoz. Drága testvérek, én 20 év vagyok házas, de már nem tudom elmondani, hányszor megsértettem a feleségemet. Pedig a legközelebb hozzáállók az emberek közül. És lehet, hogy ti is vagytok így drága feleségek, vagy drága férjek, hogy a legközelebb álló személyt is meg tudjuk sérteni. Hát, aki távolabban tőlünk, azokat még jobban. Na de mit tegyünk? Nehéz olyan emberrel békességben lenni, mondhatnánk, akiben nincs ott a békesség fejedelme, Jézus Krisztus. Pillanatnyilag vagy állandóan nehéz a békességben lenni. Na, de azt mondja a római levél, ha lehetséges, amennyiben tőletek telik, éljetek minden emberrel békességben. Vagyis nekem az alap motiváció, indítórugom az kell legyen, hogy amennyire tőlem telik, amennyire csak lehetséges, én azon legyek, hogy békességben legyek mindenkivel. Amennyire tőlem telik. Na most a másik a feje tetejére áll, és akármit teszek, akkor se akar békességben lenni velem, az én lelkiismeretem tiszta kell legyen. De bennem ott kell legyen ez az alap indíték, hogy amennyire tőlem telik, mindenkivel békességben legyek. Na de térjünk vissza az előző kérdésre. Mit tegyünk ilyen helyzetben, hogyha csak időkérdés, hogy mikor fogunk egymásnak sérelmeket okozni, hogyan tudjuk ezt az igét megélni, amit itt előirányoztak nekünk a testvérek? Keresünk másik gyülekezetet. Panaszkodjunk mindenkinek, hogyan bántak velünk. Fogjunk össze a rokonokkal és készítsük ki ezt a szegényt, aki megsértett bennünket, vagy aki békétlen velünk. Vagy nehezteljük a következő 15-20-25 évben arra valakire, és már se tudjuk néhány év múlva, miért neheztelünk, csak neheztelünk. Vagy menjünk bíróságra. Mosolygunk ezeken az életpéldákon, de sajnos mindegyikre látunk valós helyzeteket, és tudunk erre példát is mondani. Még lehet az utolsóra is, hogy a testvérek a bíróságon találkoznak, vagy ott beszélgetnek. Kezdeményezzük mi a kapcsolat helyreállítását. Függetlenül attól, hogy mi vétkeztünk, vagy ellenünk vétkeztek. Ha bennünk a békesség fejedelme van, akkor nekünk kell kezdeményezni. És nem az a kérdés, hogy ki vétkezett, hanem ki van él bennem. Mindjárt meg fogjuk ezt látni, és meg fogjuk jobban érteni. Jézus Krisztus mondja Máté 5-ben, amikor az oltárhoz mész, és eszedbe jut, hogy panasza van a te felebarátodnak ellened, azt mondja, állj meg! Menj vissza a te felebarátodhoz, békülj meg vele, és aztán hozd az áldozati ajándékodat. Vagyis először rendezd a kapcsolataidat, aztán gyere, és mutasd a jót, az Isten tiszteletet, és hódolj nekem. Úgy fogalmazott John MacArthur ezzel a ige szakaszsal kapcsolatban, hogy Isten imádata előtt áll a megbékélés. Gitározhatnék én itt szépen, a végén én is tudok egy éneket elénekelni nektek testvérek, de előtte összebalhéztam a feleségemmel, a gyerekeimmel, hogy nézze az ki? De senki nem tudná róla. Esetleg Laci testvérem, hogyha felhívná a feleségemet, hogy miért nem jöttél el? Mondd már el, hogy a fiú igazat mondott, vagy pedig békességben vagytok. Értjük? És azt mondja Jézus, hogy ha eszedbe jut, menj! Békülj meg vele, és aztán gyere, és mutasd be az áldozat ajándékot. Vagy a Róma 14-17, arról beszél, hogy Isten országa milyen szép ez. Nem evés, ivás, hanem igazság, békesség és Szentlélekben való öröm. Vagyis, hogy én
vágyok a mennyországra, és alig várom, hogy ott legyek, főleg úgy, hogy telnek van az élet, és már betöltöttem az 50, 60, 70, 80 évet, és vágyok Isten országára, akkor ezzel is ki kell béküljek, hogy az nem evésírás lesz, hanem békesség, szeretet és szentlélekben való öröm, és ott van a békesség. Isten országa az akkor van közünk, ha újjászülettünk, bennünk él az igazság, békesség és Istennek a lelke. A kérdés az, ennek a láthatatlan országnak van-e valamilyen hatása az életünkre? Kegyelem és békesség. Ezt kívánta János apostol Éhések könyvében. Ez az, amire leginkább szükségünk van ma is. Kegyelem és békesség. A Tesszaloniki levélben azt mondja Pál apostol, hogy szüntelenül hálával tartozunk Istennek, értetek testvéreim, amint ez méltó is, hiszen hitetek nőttön nő, és az egymás iránt való szeretet gazdagodik mindnyájatokban. És azt mondja, attól dinamikus a gyülekezetetek, hogy a hitetek nőttön nő, fejlődtök hitbelileg, és egyre inkább ragaszkodtok Krisztushoz, és az egymás iránt való szeretet, az is nő. Vagyis drága testvérek, hogyha én fejlődök lelkileg, a konfirmációtól egészen addig még megnősülök, az abban is meg kell mutatkozzon, hogy az emberekkel békességben vagyok, amennyire tőlem telik, és rajtam múlik. Az egymás iránt való szeretet is bővelkedik. Azt mondja a felolvasott szakasz, amit felolvastunk az Efézusi levélben, hogy abban serénykedjetek, hogy a békességben egybekötve a lélek egységét megőrizzetek. Minden igyekezettel arra törekedjetek, hogy ezt az egységet őrizzétek meg a békesség kötelékével. Igyekezni, serénykedni. Ez az ige nem egy passzív, magatehetetlen állapotot jelöl, hanem erőfeszítést, odaszánást, odaadást, cselekvést, aktivitást. Tehát amikor akarom a békességet, akkor nem elhalszok, hátradőlök. Most, ha megkérdeznétek engem, hogy igyekeztem-e Tamásiba, akkor egyesek azt mondják, hogy igen, a tiszteletes úr azt mondja, hogy nem, mert kicsit késtem, mert csak 47-48-ra értem ide. Ráadásul még a nyakerő sem volt rajtam, tehát ott is időt veszítettem így. Ezzel pedig azt mondta, hogy 3 helyre. Na de, ha azt mondom nektek testvérek, hogy igyekeztem idejönni, de én előtte lefeküdtem, kávét szűrcsölgettem, meg bámultam a tévét, meg pörgettem ott az Instagramot, meg a Facebookot, akkor elhiszitek nekem, hogy igyekeztem? Akkor azt mondja, nem igyekeztél. De azt mondom, hogy igyekeztem, de olyannyira igyekeztem, hogy én már ma reggel átnéztem újra jegyzetemet, délután kivasaltam az ingemet és előkészítettem, hogy mit tegyek fel, megnéztem, hogy a ciklőm tiszta, megtankoltam a kocsimat, és tudtam, hogy nekem 5 óra 15 perckor megnéztem a GPS-t is, hogy mennyi idő a térek ide. El kell indulnom. Csak egy dolgot nem számítottam, hogy 5 óra után már forgalom van Nagyváradon, és 5 perces csúszásom lesz. És így is volt, ezzel nem számoltam. Tehát, hogy ha igyekszek, akkor ez megmutatkozik az életvitelemben. Na így van a békességgel is. Tehát, hogy én igyekszem a békességre, az nem olyan elvon, hol is igyekszem én a békességre. Ennek vannak látható nyomai, jelei az én életvitelemben, hogy én ezt keresem. Róla, drága testvérem, mit lehet elmondani? Igyekszel, serénykedsz, keresed ezt a békességet. Aztán itt van a köteléknek a fogalma. Ez is egy erős dolog. Nem célna, nem hajszál. Igen, a köztünk levő békességnek lehet köteléke. Értitek testvérek, hogy milyen? Jaj, nehogy már megsértsem. Nehogy már valamit úgy tegyek, akkor rögtön robban, rögtön szagad minden. Köztünk a békesség az kötélből kell legyen. Egy kötelet nem könnyű elszakítani. Egy kötelet nem könnyű elvágni. Ott történhet bármi. Nekünk ott van a békesség köteléke. Először legyen ott a családjainkban, a házastársunkban, legyen ott a gyerekeinkkel, aztán legyen ott a nagyobb családunkban, legyen ott a szomszédjainkkal, legyen ott a testvéri közösségünkben, de legyen ott békesség köteléke, nem csak békesség, azt mondja itt Pál apostol, hanem köteléke legyen ott. Arról fogja megtudni mindenki, hogy az én tanítványaim vagytok, mondja Jézus Krisztus nekünk, ha szerettek egymást. A szeretet nem elmélet, nem érzés, a szeretet tett. Ha nem megy szívből, kezdjük el döntésből. Nem mindig fog menni szívből. Kezdjük el döntésből. A szeretet parancs, nem pedig érzés. 1 János 2.9 azt mondja, aki azt mondja, hogy ő világosságban van, de gyűlöli a testvérét, azért mindig a sötétségben van. Aki azt mondja, hogy világosságban van, de gyűlöli a testvérét, azért mindig sötétségben van, mondja János apostol. Nagyon sokszor meg tudjuk mi ezt magyarázni. Hát nem gyűlölet, csak nem szimpatikus annyira. De ha elképzeled magad a mennyországba, és hogy ő ott melletted van, és dicsér az Urat, már lehet, hogy elkezd zavarni a jelmét. Tehát lehet, hogy jó tesz, hogy azt a valakit, akit úgy annyira
Nem kamerok. El tudunk kézen a mennyországnak amellett, hogy a pokol legvégső sarkába kíván. Életem egyik legfelelő lelki élmény akkor volt, amikor Horváth Leventével, legtöbben ismeritek, a Iszákosi Dragmenti Missziónak a vezetője, református lelkész, táboroztunk a Hargitán, és a záró istentiszteleten volt egy nagyon érdekes istentiszteleti momentum, én még ilyen nem láttam semmilyen liturgiában, sem a reformátusban, sem a baptistában, de hiszem azt, hogy nem a liturgia vezetőt, a Isten lelke. Arra kért bennünket, mielőtt uracsoráztunk, ugyanis uracsoráztunk, az uracsora előtt volt egy fantasztikus momentum, de az uracsorában is, de arra most nem térek erre térnék ki. Azt mondta, hogy aki mellett ülsz, most arra kérlek, hogy fordulj vele szembe, és csak nézz a szemét, és ne szólalj hozzá, nem mondj neki semmit. És legyetek így, 3 vagy 4 percet mondott. Azt mondta, mindegy, hogy ki, hogy a feleségeddel, a férjeddel, a gyerekeddel, a barátoddal, a szomszédoddal, a testvéreddel, valakit válasz ki, akinek csak nézed a szemét. És ezt tettük Isten tiszteleten, és elkezdtük egymás szemét nézni, és tetszett, hogy mi történt egy néhány perc múlva? Azt látod a teremben, néma csönd uralkodik, és az emberek szeméből folyik a könyv, és sírnak. Én azt hiszem, hogy az a csoda történt, hogy megláttuk egymásban a szeretnivalót. Annyira gyarlók vagyunk testvérek, én is, hogy olyan könnyen meglátom másikban a gyűlölnivalót, a megvetnivalót. Hogy sovány, vagy kövér, vagy öreg, vagy fiatal, vagy szakállas, vagy lány, vagy fiú, hogy tudom is én mi. Annyi mindent ki tudunk találni. Ehhez fel kellene fedezzük ezt, hogy a szeretnivalót. Vajon Isten, ami drága megmentőnk, amikor gondolkodott azon, most tudom, hogy kicsit éles a gondolat, hogy lejön és megmentsen bennünket, vajon a szeretnivalót vagy a gyűlölnivalót kereste bennünk. Hiszem azt, hogy mikor az Isten így döntött, amikor ott forgolódott, amikor most rám tekint, vagy rátekint, és még mindig értett téged 15, 20, 30, 40, 50, 70 éve, az azért van, mert keresi benned, és látja benned a szeretnivalót. Melyik vajon az a terület, ami a leggyengébb a gyülekezetünkben, vagy a gyülekezeteinkben, mondjam ezt, és haza is beszélek, nehogy azt hívják testvérek, vagy lehet csak inkább haza beszélek. Én szerint az egyetértés. Ez a leggyengébb terület. Én nem azt mondom, hogy az élet minden dolgában egyet kell értsünk, de az Úrban igen. A testvéri közösségben, az Úrban egyet kell értsünk. És lehet ezt orvosolni Isten igazságával, de ne legyen fontosabb a tapasztalat, vagy amit érzek, vagy amit megértem, és úgy gondolom, hogy nekem van igazam. Úgy szoktam én fogalmazni, hogy a közösségben ne legyen fontosabb az önérdek, mint a közérdek. Sokkal fontosabb a közérdek, mint az önérdek, és ezt kell szem előtt tartsuk. Pál jól ismerte a hívőknek a sokszínűségét. Ő mondja, biztosan ismeritek ezt a gondolatmenetet, amikor azt mondja, zsidónak zsidó lettem, a görögnek görög lettem. Elmondhatom, Laci? Elmondom. Megérkeztem. Na, majd elmondom, ki vagyok. Tehát megjön valaki, és akkor érteni fogjátok ülni, és nem volt rajta nyakkendő, csak betettem a hátsó ülésre. Nem tudtam, hogy itt hogy szokás. És megkérdeztem Lacitól, hogy most Laci mit csinálj, tegyek nyakkendőt, vagy ne tegyek nyakkendőt. És azt mondta, tegyek. És azt mondta, hogy kellett nekem egy fél órás litániát tartson, és elmondja, hogy ezért szokás, ezért fontos. Egyszerűen fel tudtam tenni. Egyébként is szeretek nyakkendőt viselni, a feleségem nem szeret ezt, hogy nyakkendőt viselek. Most ki ez igazodja? Hát nincs itt a feleségem, Lacihoz fogok igazodni. Ha itt lett volna, akkor lehet, hogy a feleségem. De értitek? Tehát valami ilyesmit mond Ágoston, és nehezükre esik, hogy a görögnek görög legyek, a zsidónak zsidó legyek. Mondjam magyarokból, mondjam reformátusokból, hogy a idősnek idős legyek, a fiatalnak fiatal legyek, a néninek néni legyek. Érted? Hogy lemenjek az összegy, és énekeljem azt a tempót. Most énekeljem a fiatalosét. Nagyon tetszett, hogy itt összeválogattátok az énekeket, hogy vettetek ilyet is, meg vettetek olyat is. Hát, hogy alkalmazkodjunk egymáshoz, szükség van ahhoz, hogy békesség legyen köztünk, és ez a békesség valóban kötélből legyen kiformálódva. Egységet úgy érezzük meg, ha békességre igyekszünk, és békességben élünk. A békesség áldozattal, lemondással jár, de nem megalkuvással. Nem megalkuvással. Jakab 3.17 azt mondja, néhány igét idézek még, és aztán zárom. A felülről való bölcsesség, most figyelmet testvérem, először is tiszta, aztán békeszerető, méltányos, engedékeny, irgalommal és jó gyümölcsökkel teljes, nem részrehajló és nem képmutató. Tiszta, békeszerető a felülről való bölcsesség. Aztán a Róma 12.18 ismét hozom. Ha lehetséges, amennyire tőletek telik, éljetek minden emberrel békességben. Ha lehetséges, amennyire tőled telik,
Élj minden emberrel békességben. Mi lenne, azt mindannyian elfogadnánk? Én azt hiszem, hogy sokkal jobb lenne a légkör közöttünk. Bárhol is fordulunk, a családjainkban, a társadalomban, vagy éppen a közösségben. Minden hívő kötelessége, hogy békességet teremtsen, igyekezzen, és megfonja ezt a kötelet, a békességnek a kötelét. De szép lenne, ha az lenne állandó közöttünk. És ez uralkodna mindig. A családjainkban, a társadalomban és a gyülekezeteinkben. Hadd nézek milyen ige szakasz, vésődjén ez a szívünkben, sokkal többet fog mondani, mint amit elmondta Önya néhány percben az előbb. Már 9:50. Békességben éljetek egymással. Róma 14:19. Ezért teljes erővel törekedjünk azokra a dolgokra, amik a közöttünk levő békességet, összhangot, egymás épülését és megerősítését szolgálják. Zsidó 12:14. Törekedjetek mindenki iránt a békességre és a szent életre, amely nélkül senki nem látja meg az Urat. Vagy 1 Péter 3:10. Aki szeretne jó napokat látni, és szereti az életét, keresse, kövesse, őrizze meg a békességet. Szeretné jó napokat látni, élvezni az életedet, azt mondja, keresd, kövesd, őrizd a békességet. Efézus 4:31. Minden keserűség, indulat, harag, kiabálás és istenkáromlás legyen távol tőletek. Minden gonoszságával együtt. Filippi 2:5. Az az indulat legyen bennetek, ami Krisztus Jézusban is megvolt. Az az indulat legyen bennetek, ami Krisztus Jézusban is megvolt. Amen. Drága Úrunk, békesség fejedelme. Te vagy minden igazság abszolút birtokosa. Te vagy minden erőnek a birtokosa. Te vagy a legbölcsebb, és nincs hozzáfogható, és mégis békességet árasztasz. Mi meg, akik bukottak vagyunk, sokszor erősnek, bölcsnek, igazmondóan hiszünk magunkat, és békétlenséget árasztunk. Én arra kérlek, hogy bocsáss meg ezt nekem, bocsáss meg ezt nekünk, hogy sokszor ilyenek vagyunk, és elsősorban az fájjon nekünk, Urunk, és azt bocsáss meg, amikor a közelállók felé, a szereteink felé vagyunk békétlenek, és nem akarjuk a békességnek a kötelékét. Én köszönöm, hogy ezzel az igével engem is megszólítottál. Segít sokkal erősebb békesség kötelékeket kiépítenünk a feleségeink, férjeink irányába, a szüleink irányába, a gyerekeink irányába, a családtagjaink irányába, a szomszédságunk, ismerőseink irányába, és a gyülekezetbe járó testvéreink irányába, hogy valóban őrizzük meg így a lélek egységét, a békességnek a kötelékével. Te formáljál bennünket, és köszönjük Jézus, hogy nem vagyunk elveszettek. Nincs olyan eset, ami téged kétségbe ejt. Kiáltunk hozzá abból a rabságból, vagy abból a szakadékból, amivel vagyunk, és arra kérünk, hogy ments meg bennünket, formáját, és valóban igaz legyen ránk ez az ige, Urunk, hogy ha akarunk a Te országodban lenni, akarunk jó napokat látni, és örülni az életnek, keressük, kövessük, őrizzük meg a békességet. Legyünk így boldogok, hogy a békesség fejedelmével békességben vagyunk, akinek a lelkének engedünk, hogy ő békességet árassza kifele bennünk. Amen. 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 Drága testvérek, ha a jelenlők közül valaki szeretne imádkozni, akkor bátorítjuk, hogy bátran imádkozzon hangosan, vagy ha valaki magában szeretne imádkozni, Isten látja a mi szíveinket, nem az fog most számítani, hogy ki imádkozik. Ki hogy szeretne imádkozni, ha valaki magában, erre bátorítjuk kedves közösséget, hogy magunkban imádkozunk, de aki szeretné hangosan, röviden imádkozni a következő néhány percben, erre lehetőséget adunk. Drága Úrunk, köszönjük a Te jelenlétedet, köszönjük a Te igédet, és köszönjük, hogy a Te lelked által meggyőzöl bennünket, hogy az egyetlen és járható út a Te utad, és ez a békességnek az útja. Urunk, bocsáss meg, amikor hajlamosak vagyunk letérni a Te utadról, hajlamosak vagyunk teret adni a világ szellemiségének, a világ lelkületének, amely tele van békétlenséggel és gyűlölettel. Bocsáss meg ezt nekünk, Urunk, amikor talán a szívünkhöz mi is közel engedjük a világ gondolkodását, a világ szellemiségét, sőt, az ördög is próbára tesz bennünket, el akarja venni a békességünket, meg akar rabolni, fosztani bennünket, hiszen alig várja, hogy békétlenség legyen bennünk és közöttünk is a világban.
Köszönjük neked, mennyei Urunk, hogy te meg akarsz menteni. Meg akarsz menteni, mert ha nincs békesség, akkor valóban a békétlenség az egyenlő a pokollal. Pokoli hangulat, pokoli élet, maga a pokol fájdalma itt ezen a földön érezhető. És köszönjük neked, mennyei Urunk, hogy már most meg akarsz bennünket ettől óvni. Már most azt akarod, hogy a te mennyországod ízét, előízét megkóstoljuk, hogy majd odaát valóban milyen csodálatos veled békességben, nyugalomban élni. Köszönjük, hogy elhoztad a te szolgádat. Kérlek, hogy áld meg az ő családját, áld meg az ő szolgálatát, áld meg azt a szolgálati munkát, területet, ahol a te dicsőségedre fáradozik, kedves szolgatársam. Áld meg azokat, akik ma este eljöttek, akik nyitott szívvel befogadják a te békességedet. És nagyon-nagyon köszönjük, Urunk, én nagyon köszönöm, hogy Urunk, te kezdeményezed ezt a békességet. Ezt mi nem találjuk ki magunktól, nem vesszük észre, sokszor magunkban is utólag könyveljük el, hogy mekkora békétlenség, indulat vagy feszültség tud uralkodni, de köszönjük, hogy kezdeményezed, és ahogy ma este is ide hoztál bennünket, hogy a te békességed a szívünkben legyen, a gondolatainkban, a hitünkben, a család életünkben, a faluban is a te békességed vezessen bennünket. Áld meg így az életünket, áld meg népünk életét, és valóban imádkozunk, hogy a világban is, a világ vezetői is megismerjenek téged, a te békességedet, és ezen az úton járjanak. Köszönjük a te jelenlétedet, és legfőképpen azt, hogy a békesség az tőled adatik, ajándékba kapjuk nap mint nap. Amen. Amen. Köszönöm, hogy a te közeledben békesség és megnyugvás van. Bocsáss meg, amikor elmerészkedek, vagy elcsándálok tőled sokszor, és annyiszor érzem ezt a kísértést, vagy ennyi mindentől a békességemen. Könyörülj rajtam, bocsáss meg nekem, és köszönöm, hogy mindig visszafogadsz, és köszönöm, hogy mindig megnyugvás van a közeledben. Ezt kérlek, Uram, a munkád családunkban, családjainkban, életvezetőnkben is, vagy kibéküléseket, újrakezdéseket. Köszönöm, Uram, hogy így meghallgatsz Jézusért. Amen. Amen. Mondjuk el a mi Úrunktól tanult imádságot. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a neved. Jöjjön el a országod, legyen meg a akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. A mindeneket add meg ma, és bocsáss meg vétkénket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, és a hatalom, és a dicsőség mindörökké. Amen. Maga pedig a békesség Isten, szenteljen meg titeket teljesen, és őrizze meg a ti lelketeket, elméteket és testeteket teljes készségben, fedhetetlenül a mi Urunk Jézus Krisztus eljövetelére. A békesség Isten pedig, aki az örök szövetség vére által kihozta a halottak közül a mi Urunkat, Jézust, a jóknak pásztorát, tegyen készségesítiteket minden jóra, akaratának teljesítésére, és munkálj bennünk azt, ami kedves ő előtte, Jézus Krisztus által, akinek dicsőség örökkön örökké. Amen. Amen. Piros énekes könyvünk. 23. énekét keressük ki. Piros énekeskönyvünk 23. énekét fogjuk énekelni. Piros énekeskönyvünk 23. énekét
éneklünk. Emlékezzél meg az Úr jóságáról. Huszonharmadik. Emlékezzél meg az Úr jóságáról. Emlékezzél meg oltalmáról, mert olyan magas, mint az ég, hűsége és megtartó kegyelmet hozzám. Nagy az ő kegyelme népek iránt. Mikor rólam ő erő is várunk, mikor szélvész túl karjához áll, amilyen távol van a napkelet, oly messze milyen bűneinkkel, nem fog elírgalma népek iránt. Emlékezzél meg az Úr jóságáról. Emlékezzél meg oltalmáról, mert olyan magas, mint az ég, hűsége és megtartó kegyelmet hozzám. Nagy az ő kegyelme népek iránt. Viharóban ő erős várunk, mikor szélvész túl karjához áll, amilyen távol van napkelet, oly messze milyen tőlünk bűneinkkel, nem fogy el irgalma népek iránt. Kedves Lórán, gyere ide mellém! Köszönjük szépen az igehirdetési szolgálatot, és mindig meg szoktam kérdezni a vendég szolgálattevőket, hogy honnan érkeztek, hát úgy magadról, szolgálatodról, lelki munkátokról, családodat röviden bemutatod. Sajnos nem tudta hozni a kedves párját, közbe jött valami, úgyhogy a gyerekek sem tudták vállalni, legalábbis a Lóránnak az egyik lánya, osztálytársa a fiúnknak, Dáviddal egy osztályban van, ők sem tudták vállalni, de a lényeg az, hogy Lóránt megérkezett, itt van és tolmácsolta Isten üzenetét, ez a legfontosabb. Esetleg, ha én át is adom a mikrofont, ha akarsz szolgálni, gitár van, énekeskönyv van, úgyhogy ezt is rád bízom, ahogy a lélek indít. Nagyon köszönjük, hogy a szívünkre helyezted a békességet, és tényleg jó úgy átélni az Istennel való kapcsolatunkat, hogy az Isten úgy munkálkodik bennünk és rajtunk keresztül, hogy tényleg békességet ad, és ezt, aki egyszer átéri, az mindig visszavágyik, hogy na ez a békesség kell, erre szükségem van, ez éltet, ez olyan, mint egy vitamin, B-vitamin, ugye békesség, enélkül nem tudunk élni. Át is adom akkor a mikrofont. Köszönöm, gondolom, hogy olyan röviden, mint az ígérdetés. Elsősorban szeretettel köszöntöm a kedves testvéreket, kedves elnőket, megtiszteltetés számomra, hogy itt lehetek a Baklománsi református gyülekezetben, közösségben, és köszönöm a tiszteletes úrnak is a meghívását, illetve a felkérését. Hát röviden rólam annyit, hogy
1980-ban születtem, eléggé régi motoros vagyok, és a szüleim már 4 éves koromban elváltak. És ahogy cseperedtem, észrevettem, hogy hoppá, valami az én családomon másabb, mint a többi családban, ugyanis apámmal nevelkedtem, apukám elkerült tőlünk, és ez nagyon egy idő után elkezdett frusztrálni. Úgy éreztem, hogy velem kitolt az Isten, akiben egyébként akkor nem hittem, hogy minden osztálytársamnak van apukája, ennyi túlzással, csak éppen nekem nincs. Akivel én menjek játszani, fülödni, birkózni, stb. Csak egy anyuka van mellettem. És zúgolódtam Isten ellen. Egészen addig, még Isten adott a Licomban egy keresztény osztálytársat, aki elkezdett kérdezősködni, és bemutatni nekem Istent, hogy Isten a teremtő Isten, a gondviselő Isten, a megmentő Isten és az ítélő Isten. És mikor ide jutottunk, hogy ítélő Isten, akkor kicsit megijedtem, ugyanis megkérdezte tőlem ez a barátom, hogy jó ezeket, amiket így felhozol vádnak ezt az Istenek, és el tudnád mondani. Na és akkor sarokba szorított az Isten. És én azt szoktam mondani, hogy 17 éve, és 17 éves korom óta renovál az Isten, most 45 vagyok, úgyhogy van még mit gyűjjön rajtam. Én református közösségben tértem meg egyébként, Székélyi Gabrica tiszteletes úr kezei között. Én ott konfirmáltam, nagyon sok minden megfogott a KT-ban, hihetetlenül jó a KT, akik még nem konfirmáltatok, szerintek darabokra szuper, még most is vannak kérdések, amikre tudom a választ. Aztán majd elkerültem egyetemre 1998-ban, hát és mi történik az egyetemen, az ember lelkesen tanul, elvészmérnöki tanultam, de közben szerelmes lettem. Megismerkedtem egy lánnyal, aki történetesen a feleségem, és ott ragadtam Nagyváradon. Úgyhogy egy falusi gyerekből egy városi lett, beköltöztem a betondzsungélbe, ahol egyre menekülni akartam. És 2003-ban majd végeztem az egyetemben, 2006-ban pedig elvettem Angit, tehát házasságban léptünk. Jelenleg egy baptista gyülekezetben szolgálunk. Annyit még gondolunk, hogy 2006-ban házasodtunk meg, 2008-ban iratkoztam be a teológiára. Én parasztproféta vagyok, tehát én egy levelező szakon végeztem a teológiát, nem 5 év kolozsvár kemény, ahol tőlük gyűlik az ember, csak levelező szakon, és 2012-ben végeztem, és időközben 2008 óta a nagyváradi belvárosi magyar baptista gyülekezetnek vagyok az ifjúsági misszió munkása. Ez a titulusom, lehet mondani azt, hogy lelkész, ifjúsági munkás, ki mit akar, úgyis az a lényeg, hogy milyen szerepet töltök be. Ebben próbál támogatni a családom, meg én is őket. Van 3 gyerekem, 2 tinédzser, meg egy kisebb. Na most az egyik tinédzser azért, mert tanul, a másik, mert ciki eljönni csak apával, a kicsi meg inkább otthon maradt a nagyokkal. A feleségem nagyon drága, jó lelkületű, nagyon sokat tűr nekem. A házasságunkban van egy rosszabbik fél, meg egy jobbik fél, a feleségem a jobbik, én vagyok a nehéz eset. De 20 évet tűr nekem, tehát elképesztő, nagyon jó is mondom már. Annyit bírt, akkor még fog ennyit bírni. Ő azért nem tudott jönni, Magyarországon tanít, és éppen mára terveztek neki szülőértekezetet, és ez iskola szintű, nem úgy működik, mint nálunk, hogy a tanítónő dönti el, ott az igazgató dönti el, és akkor ott kellett maradni. Román idő szerint 7 órakor végzett, nem volt értelme, hogy eljönni, de ezért nem tudott engem elkísérni. Tehát jelenleg a belvárosi magyar baptista gyülekezetben vagy ifjúsági misszió munkás, emellett van egy polgári munkám, egyesek tudják is, hidraulikázok, tehát egyik helyen próbálok értékesíteni. Én szoktam azt mondani, hogy én inkább mindenütt azért fizetem, meg beszélek. Az ifjúságnál azért, az ifjúságnak beszélek, a polgári vonalnak beszélek az ügyfelek, hogy vegyenek már tőlem hidraulika tömlőt, meg tömlőket, meg ilyesmi. Úgyhogy ezzel foglalkozok, ebből élünk, nem tudom, elégséges volt ez tiszteletes úr. Hát bízom. De köszönöm, hogy meghívtak, és köszönöm, hogy elviseltek. A másságom az abból fakad, még egyszer mondom, parasztprofita vagyok, csak levelező szakon végeztem teológiát, és totál, állandóan fiatalok között vagyok, tőlük vagyok megfertőzve, vagy beoltva, ne haragudjanak esetleg, nem a protokoll szerint jártam el, vagy nem megfelelőképpen mozgolódtam. De köszönöm a testvérek nyitottságát, nagyon éreztem magam a közösségben, úgy éreztem, hogy figyeltek rám a testvérek, és engem is megszültött ez az ige, hogy a békességnek köteléke kell legyen köztünk. A tiszteletes úrral is, de a feleségemmel is, a gyerekeimmel is, a testvéreimmel is a gyülekezetben. Munkálsz Isten bennünk, mert együtt leszünk a mennybe testvérek. Ott nem az, hogy néznünk ki, honnan jött, hanem hogy ott vagyunk, és a bárány vére megtisztított bennünket, és milyen jól jött lehetünk. Hát hangolódjunk már most, hogy ott leszünk együtt a mennyben, miért ne hangolódhatnánk már most, és érezhetnénk most jól együtt egymást, ott egy örökkévalóságon keresztül együtt leszünk. Igaz, ott nem lesz már a bűnnek a jelenléte, és így könnyebb lesz. Köszönöm, hogy itt lettem. Köszönjük Lórát, és most eszembe jutott az, hogy tulajdonképpen 2 vallás van, amit az Isten szeret. Az egyik a hitvallás, a másik a bűnvallás. Tehát nincs üdvözítő vallás, tehát nincs üdvözítő vallás. Tehát 2 vallás van, amit az Isten rátette a pecsétét, és azt mondja, igen, jössz az én országomba,
ez a bűnvallás és a hitvallás. Aki ezt megélte, az tudja, hogy a keretek azok másodlagosak, tehát hogy most református, baptista, katolikus, az egy másodlagos kérdés. Olyan, mint egy ruha. Nem oszt, nem szól, de kell, ugye csak ruhába jövünk, de nem ez a lényeg, hanem belül, ami van, a tartalom, mindig, ami bent van. És ezért mondom, akár örülök, hogy eljöttek a baptista testvérek közül is néhányan, mert Krisztus nem ismeri azt, hogy baptista, meg református. Krisztus azt mondja, hogy enyém vagy nem vagy az enyém. Ennyit tud Krisztus, legalábbis az én Bibliámban ez van. Nem tudom, a baptista testvérek Bibliájában mi van, de Krisztus ennyit mond. Az enyém vagy nem vagy az enyém. Tehát, hogy így éljük meg, én legalábbis így élem meg itt ebben a faluban, hogy tényleg Isten azt akarja, hogy amennyire lehetséges, amennyire tőlem telik, persze lehetek én is akadály annak, hogyha Isten békessége nem jut el a szívemhez, mert ugye jó feltenni ezeket a kérdéseket, hogy miért nincs bennem békesség, mert azt nem várni kell. De jó, hogy jöjjön valahonnan a békesség, a karzatról, vagy a szomszédtól, vagy mit tudom, honnan? Nem jön sehonnan, az bennünk munkálja ki Isten. Tehát, hogy a békesség az nem jön, az bennünk kezdődik. Aztán, hogy a másik hogy válaszol, mi a reakció, az már az ő felelőssége. Értik, testvéreim? Tehát, hogy most, hogy ki elfogadja, és ki nem fogadja el. Na, de nem akarok én prédikálni, tehát nem ez a lényeg. Csak, hogy megfogott engemet is, és tegnap is nagyon jó volt az üzenet, ma is, és nagyon szépen köszönjük. Lóránt, akarsz énekelni? Mondtad, hogy ének, vagy most nem? A feleségem azt szoktam, hogy ne hozzak rá szégnet, hogy nem hozzak rá szégnet. Ha énekelek, akkor elénekelek, úgyhogy köszönöm. Jó. Fogad szeretettel itt a csigakészítő asszonyok tamási ízekkel. Ezért megértem már eljönni, köszönöm. Kényeztetnek, lelki táplálék, testi táplálék is. Igen, na házi, tehát ez púr, tiszta, házi, egyházi. Úgyhogy házi, egyházi, és van egy templomos rögre is, nemrég valaki küldött nekem egy ilyen drónos felvételt, most nemrég készült, egy hónappal, vagy mikor, 3 hete, mikor volt az a szép télies időjárás, egy drónos felvételt, képet küldött nekem, és hát egy kis ajándék emlékül, hogy itt voltál közöttünk, úgyhogy egy kis kártya is, ugyancsak a templomunkról, hogy üdvözöljük a párodat, a családot, Isten áldjon meg az ifjúsági munkában, a hidraulikában, és mindenhol, ahol neked helyt kell állni, fogad szeretettel. Köszönöm szépen, drága testvérek, igazán hasznos. Éppen ma fogyott a csigatészta, és én minden héten eltörök egy poharat, úgyhogy a szuper. Akkor jó helyre. Igen, jó helyre. Teli találatok az ajándékok. Lesz 2 énekünk, ugye? Nézem figyelek a tiszteltes asszonyra, hogy 2 ének lehetők, ugye? A zöld énekes könyvünk, ez az új ének, ugye, amit tanultunk a zöld énekes könyv 87. éneke. Megkérem a férfi testvéreimet, hogy álljunk föl, és akkor vezessük az éneket. Semmi sem választhat el tőle már, úgy kezel, mint gyermek. A zöld énekes könyvünk 87. énekét fogjuk énekelni. Mi sem választhat el tőle már, úgy kezel, mint gyermekét, hisz ő atyám. Bármi jönne is az életem során, szeretettel karjához áll.
sem választhat el tőle már. Úgy kezel minden gyermekét, hisz ő atyám. Bármi jönne is az életem során, szeretettel varjál hozzám. Míg ha senki sincs velem, mégsem retteg a szívem, az ő szavában nem kételkedem. Soha semmi sem választhat el tőle már. Úgy kezel mind gyermekét, hisz ő atyám. Bármi jönne is az életem során, szeretettel varjál hozzám. Szépen semmi sem választhat el tőle már. Úgy kezel mind gyermekét, hisz ő atyám. Bármi jönne is az életem során, szeretettel varjál hozzám. Következő énekünk házasság hete van, és arra gondoltunk, hogy mivel a házasság hete van, hogy egy olyan éneket is énekeljük, ami hát úgy kapcsolódik a házassághoz, illetve ahhoz az ajándékhoz, amit Isten ugye eltervezett, megtervezett, ugye, hogy hát a szívünkön van egy pecsét, ugye Isten valakit ajándékozott mellé segítőtársként, hozzánk illő társként, és ugye ahogy a prédikációban is hallottuk, hogy ugye együtt éljük meg a hétköznapokban házastársunkkal, családi életet. Hát ez az ének is a Zöld Énekeskönyv 97. éneke. Tegyél engem pecsétnek, tegyél a karodra, legyek pecsét örökké, szívedre forratva. Zöld Énekeskönyv 97. éneke. Engem pecsétnek, tegyél a karodra, legyek pecsét örökké, szívedre forrasztva. Legyek pecsét örökké, szívedre forrasztva. Elállok, mint a tűzlángjaim, érted az ornak lángjai, érted elállok, mint a tűz lángjai, érted égnek, csak érted égnek az ornak lángjai. Erősebb a szeretet, aki halálánál, később úszkó szerelem, keményebb a sírnál. Később úszkó szeretet, erősebb a sírnál. Elángok, mint a tűz lángjai, érted égnek, csak érted égnek az Úrnak lángjai. Mert elángok, mint a tűz lángjai, érted égnek, csak
vízzel nem hordja, Istenünknek szerelmét, sok kincs nem pótolja. Istenünknek szerelmét, sok kincs nem pótolja. Elángok, mint a tűz lángjai, érted égnek, csak érted égnek az Úrnak lángjai. Elángok, mint a tűz lángjai, érted égnek, csak érted égnek az Úrnak lángjai. Engem becsítnek, tegyél a karodra, legyek becsít örökké, szívedre forrasztva. Legyek becsít örökké, szívedre forrasztva. Ha valakinek van esetleg verse, bizonyságtétele, meghallgatjuk szeretettel. Igen, Irén jelezte, ugye? Jól láttam. Csöndes kegyelem. Néha a csendre vágyom, a lélek nyugalmára, egy szavak nélküli perc szelíd magányára. Üzent az Úr olyan csöndesen, alig hallhatóan, kis szobám sarkában, oly meghatóan, ahol láthatatlan csendfalak óvnak a világtól, távol tartva lelkemet zúgó viharától. Ahol magam lehetek, de mégsem egyedül, és akkor köröttem minden elcsendesül. Inkább csak érzem, hogy az Úr itt van velem, ahogy átfog s átkarol a kegyelem. Egy pillanatra megláttam az egész világot, és ő csak annyit mondott, ne félj, csak imádkozz. És most csak ketten vagyunk itt a csendben, Isten és én. S érzem, ahogy a jelenléte a szívemhez ér. És mikor meghallom kedves békés szavát, elengedem lelkem minden bálmatát. Mert vannak lelki küzdelmeim, mikor úgy érezzük, hogy belül összetört valami, s akkor az Úr kedvesen ránk tekint, mint egy fény a végtelenből, úgy ragyog Isten szeretete, és csendesen megtölti a szíveket reménységgel. Egy csendes, szelíd lélek szépségével. Olykor a csendre vágyom, hogy a szívem megpihenjen, és amikor nincsen senki velem, csak a csend és az én megváltó Istenem, akkor csöndesen átkarol a kegyelem, s betölti a szívemet a krisztusi szeretet. Köszönjük szépen, van esetleg még valakinek? Ha nincsen, akkor még lehet holnap este is. Férfiak is készülhetnek. Úgyhogy férfiak is készülhetnek, de a fiatalok is készülhetnek, úgyhogy ti is készülhettek. Természetesen, ha Isten indít benneteket, akkor ne álljatok ellene Isten akaratának,
Ha nincs szavadat vagy bizonságtétel, akkor hirdetem a testvéri közösségünknek, illetve a baptista testvéreknek és mindenkinek hirdetem, hogy holnap este is 6 órakor kezdjük az imaheti istentiszteletünket. Természetesen mindenkit szeretettel várunk. Holnap este Nacsádiné Csuka Melinda, Nagyvárad olaszi lelkésznő hirdeti Isten igéjét. Jöjjünk el, hallgassuk meg Isten üzenetét, Isten igéjét, és lelkileg épüljünk. A hitünk is így megerősödik. Köszönöm a ma esti vacsorát is, és Isten áldja meg a presbiternünk fáradozását, szolgálatát, áldja meg a családi életét. Drága testvéreim, hát akkor lassan itt befejezzük, illetve lezárjuk az Isten tiszteletet. A záró énekünk az a 487. ének az egyetemes énekeskönyvből, és majd azt követően pedig Assisi Ferenc imáját hangosan együtt mondjuk el. Tehát a záró énekünk a 487. énekünk, 487. énekünk mind a két versszakát fogjuk énekelni. Így kezdődik ez az ének: Ó, terjeszd ki Jézusom, oltalmazó szárnyad. Uram, adj türelmet, hogy elfogadjam, amin nem tudok változtatni. Adj bátorságot, hogy megváltoztassam, amit lehet, és adj bölcsességet, hogy a kettő között különbséget tudjak tenni. Uram, tégy engem békén eszközévé, hogy szeressek ott, ahol gyűlölnek, hogy megbocsássak ott, ahol megbántanak, hogy összekössek, ahol széthúzás van, hogy reménységet keltsek, ahol kétségbeesés kínosz, hogy fényt gyújtsak, ahol sötétség uralkodik, hogy örömet hozzak oda, ahol gond tanyázik.
Ó Uram, segíts meg, hogy törekedjem nem arra, hogy megvigasztaljam, hanem hogy én vigasztaljak. Nem arra, hogy megértsenek, hanem arra, hogy én megértsek. Nem arra, hogy szeressenek, hanem hogy én szeressek. Mert aki így ad, az kapni fog. Aki elveszíti magát, az talál. Aki megbocsát, annak megbocsátanak. Aki meghal, az fölébred az örök életre. Amen. Békesség Istentől, jó éjszakát!